Nálom mindenkinek, sziasztok srácok, sőt, nem is tudunk egy vadonatúj videóban, sziasztok, és a mai videóban nem más sem csinálni, mint nagyon meg szeretném igazából szivatni a barátaimat, mert a barátokat szivatni igazából mindig jó. Szóval, annyi a lényeg, hogy most megyek igazából Smurfkethez, aki itt lakik az erdőben, és hát nagyon remélem, hogy tudok vele találkozni, és itthon van, bár hogy hallom, itthon van, mert hallom, hogy már valamit itt mozgat, meg pakolgat otthon. Szóval, nagyon remélem, hogy igazából valami jó prankötetet tud nekem majd adni. Srácok, a következő pigítésről nem máshol lesz, mint Nyíregyházán! Vadonatúj megújult programokkal várunk titeket! Szabival, Kissel és velem. Szóval, hogyha nyíregyházi vagy a közelében laksz, akkor ott a helyed. Ugyanis egy vadonatúj zenénket is be fogjuk mutatni, amit még nem raktunk fel YouTube-ra. Szóval, hogyha nem akarsz lemaradni a nagyon menő élményekről, akkor csákolj fel a pgtdani.hu-ra, amit a leírásban megtalálsz, vagy pedig pgtdani.hu-t beírod a Google-be, és már tudsz is vásárolni jelket, és ott találkozunk. Na, kopogjunk be hozzá. Halló, itthon vagy? Smurfy, Smurfki, Smurfketó, kitakatta, cicicicic. Szia! Hello! Király, hogy ide költöztem az erdőbe. Nagyon, gyere be, húzod az idén, tetszik, tetszik a menő szőkehajad. Milyen hajam? Szőkehaj. Ez a szakint egy gyökér. Ja, jó, hülye vagyok, bocsi. Azt mondták legalábbis a barátaim. Vannak. Vannak. Na jó, jó beszélgetés volt. Figyelj, Smurfket, a lényeg az, hogy igazából meg akarom szivatni a barátaimat valami nagyon extrém prankkel, és reméltem, hogy tudsz nekem valamiben segíteni. Ötletben? Hát mondjuk lehetne az, hogy adsz eljük egy olyan sapit, mint ami rajtam van. Hát azt mondod nekik, hogy menő. És aztán elég... kimennek az utcára benne, és azt fogják hinni, hogy menő. Smurfket, ez béna, ez 10 per 1-es ötlet. Kussoljál, mert békával változtatlak, és te ezt akarsz Smurf. Na, tudsz változtatni mindenkit békával, meg ilyenek, és egy sapkát akarsz rájuk adni? Jó, oké. Akkor azt mondom neked, hogy figyelj, nézd, adj nekik ebből, és akkor meg fognak halni. Hát figyelj, ez kicsit túlzás szerintem. Ja, ez kicsit túlzás szerintem. Figyelj, gondolkozok, töröm az agyomat. Vajám, dolgozik az agyom. Szóval, megvan. Figyelj, mi lenne, hogyha adnál valami főzetet, amitől megnőne a hasam, és olyan, mintha terhes lennék, és be tudnám nekik adni azt, hogy terhes vagyok. Amit így nem értenek, hogy hogyan meg ilyenek, de így érted, tökre megijednének. Mi ez a főzet? Várjál, kezdek szédülni. Várjál, hány ingerem van? Azt hiszem, jobban vagyok. Úristen, mi történt? Terhes lettél, neki fele. Jézusom, na várjál, mindjárt, jó, szia, köszi! Jó, mindegy. Na, srácok, azt hiszem, hogy működött. Bár eléggé furcsa. Mert nem tudom, nem olyan, hogy teljes lennék, inkább, mint hogyha csak felszedtem volna pár kilót. Hát jó, mindegy, remélem, hogy működni fog, és be tudják venni. És hát szerintem szét fogom őket ezzel tudni szivatni. Na jó van, szivassuk meg azokat a barmokat, és úgyis el fogják hinni. Na, szóval akkor menjünk be Kishez. Ott van Husi is, jó, oké, tökéletes alkalom. Na akkor nézzük, hogy vajon mennyire vagyok jó színész. Ehem! Aj, ne! Segítség! Kis! Mi van? Szia, Beli! Sziasztok! Figyelj, kimegy vagyok, ura, neked csak szépen. Adjatok utat, terhes vagyok. Mennyi? De hogy vagy te terhes, adjál már baromságot. Srácok, na, kérlek. Hogy hallgassam, hogy rúgdos a baba. Na, halld meg, várjál. Lefültél egyet. Na jól van. Jaj, ne. Kis, várjál. Azt hiszem, mindjárt szülök. Micsoda? Várjatok, ne, kis, neked kell végigvinned. Kis, figyelj, nem tudom, hogy igazából hogy lettem terhes, de terhes lettem, és én szeretném azt, hogyha te vigyáznál majd a gyerekre, hogyha megszületik. Igazából állandóan, mivel... Uncle Kis. Hát, nekem az is jó, de a lényeg az, hogy rád lesz bízva. Na jó, ennek túlságosan örülsz, az a gond. Na jó, de figyeljetek, igazából az is fix, hogyha én velem bármi baj történik, a gyerekem fog ugye kapni mindent, a ti házatokat is. Nem! És az mi köze van a gyereknek? Mert én vettem nektek, szóval az is az ő tulajdona lesz. Nem, és én azt terveztem, Kis, hogy ebben a házban fog majd lakni. Nem akarsz stresszelni, nem laksz te itt ebbe a házba, egy. Nem én, hanem a gyerek. De hagyjál már egy kicsit, most beszélek. A gyerek, hogyha azért én vállalom, hogy én nevelem, szeretem, amit csak akar. Jó, azért a józanész határaim belül. De igen,
viszont nincs ház, vagy hát ott kérdett felőle megkaphatja, sőt felőle van. Itt foglalk neki is, már ezt át is írtam úgy az ő nevére. Na jól van, Istenem, kis... Husi, fognál vissza, mert meg fogom ölni, látod? Nézhetnénk el kutyák köztet, Léci, átkapcsolsz. Ja, persze, persze, várjá. Várjá, kicsit meg kell buherálni. Mi az? Szerintem Szabinak jobban tetszene. Mi? Hát, hogyha az ő házában lakna a gyereked. Hát, én nem tudom. Te kis, te mit csinálsz? Én éppen szerelek, jó? Ja, jó, oké, szereld az izét, de biztos így működik a szerelés? Aha, várjál, nem olyan egyszerű ez. Na, jó van, oké. Azt hiszem kicsit túlzásba estek. Istenem, nagyon durva ezt a terhet. Na, jó van, menjetek, srácok. Menjetek, igazából mindegy. Elmegyek, jó? Ennyi elég volt. Hol mész? Terhesen? Várjál, leszek a személyes testőröd. Egy pillanatot kérek csak. Micsoda? De nem kell testőr. De kell. Srácok, mindegy, jó, ez csak kicsit, mindegy, nem... jó, megyek, leülök ide a padra csak. Gyerünk, Vétó, kettetségnek. Húsi cica, kérlek, fedezd az utca végét, én fedezem erről az oldalról. Rendben. Jó, oké. Fedezzétek csak. Jézusom! Azt hittem eső fog belőle esni. Na jó, itt csak nem találnak meg. Hova van? Hé! Veszélyeztetett személy eltűnt, most azonnal megkeresni, azonnal! Vörös kód! Van tíd! Megvan. Nem. Én nem Dani vagyok. Tudom, Daniella. Korki. Nem! Na jó van, ebben elég volt, srácok. El kell mennem vizsgálatra, majd jövök, oké? Okay? Nem, megyünk veled. Na, kérlek, várjatok itt, jó? Nem jöhettek be sajnos, nem engednek be a kórházba. Na, nyugodom, mindjárt jövök, jó? Csak maradjatok itt! Nem is arra van a kórház! Nem, jó, oké. Mindjárt jövök, srácok, csak maradjatok itt, jó? Nyári gyerek vagyok. Úristen, még nincs nyár. De már nem sokára az lesz, szóval srácok, hogyha le akarjátok csekkolni a vadonatúl nagyon menő PGT és termékeket, akkor csekkötök fel a PGT.hu-ra, ugyanis nagyon menő kínálatunk van. Többek között meg tudok venni, hogy engem, Szabit és Húsit is. Szóval, hogyha te is be akarsz csatlakozni a PGT teambe, és toppon akarsz lenni, akkor csekkold le a shopot a leírásban, vagy pedig írd be, hogy PGT.hu. Jó, oké, ide sikerült szöknem végre valami Smurfkethez. Visszalaktom magam, mert igazából nagyon nem úgy alakult ez a prank, ahogy gondoltam. Remélem, hogy vissza tud engem változtatni. Hello, szia! Igen, már megint. Na figyelj, nagyon gyorsan kéne egy ellenszer. Mert az a helyzet, hogy egyébként nagyon nem úgy tűnt. Nem, ezt a terhességet, mert én nagyon nem bírom ezt. Nem úgy történt a prank, ahogy kellett volna. Én nem tudok megszületni, vagy megszülni valakit, vagy érted? Nem úgy, hanem hogy szüntesd meg, alakíts vissza a régire. Mi van? Hogy mi? Miről beszélsz? Nem tudsz visszaváltoztatni? Nem. Miért nem? Hát, terhes akartál lenni, és mi van? Nem beszámítottál? Te kérdezz. Ember, csak változtass vissza, jó? De nem ez volt megbeszélve. Az volt, hogy megszívatjuk a barátaimat, de nem gondoltam volna, hogy örökké terhes leszek. Csak alakíts vissza, jó? Jó, várjál, gyere. Gyorsan mutatom, hogy mit kell. Na, van oké, itt, végre. Nézd, látod azt a virágot, azt aha. A rózsaszint? Igen. Hozd ide nekem. Jó, oké, biztos ez az ellenszer, remélem legalábbis. Hú, jól van. Na, látok, lehet, hogy meg is eszem amúgy, de mindegy, igazából menjek. Smurfke... Hol tűnt a bejárat? Smurfket? Halló? Itt vagyok, itt a virág. Én sajnos nem tudok tartózkodni a házon belül, szóval ha nagyon sérülés, akkor kérem, hagyjon üzenetet. Alakíts vissza, Léci! Léci, alakíts vissza! Hangposta elmentve. Na jó, oké, ez úgy nem működik. Hívás befejezése, 2-es gomb. Smurfket hírlapra való feliratkozás, 3-as gomb. Hívás folytatása, 4-es gomb. Na, nullás. Nem. Nullás. Elmegyek. Oké, új hangposta keletkezik. Ne, segítség. Nem hiszem el, komolyan mondom, nem hiszem el. Én ezt nem így akartam. Srácok. Elveszett személy megkerült. Srácok, van egy nagyon kis... Nem mész. Van egy nagyon nagy probléma. Én terhes vagyok. Probléma, hát ez a legnagyobb áldás, ami történt egy ember. Srácok, én csak ezt egy viccnek szántam. Csak már akartlak téged szivatni, ez csak egy bűvész volt. Ja, nem vagy terhes, oké, király. De nem az lettem, tényleg. Aha.
Jó vicc! Előbb váltad le! Mi? Ne, srácok, hihetek kell! Mibe? Hát, hogy terhes vagyok! Én az evangéliumba hiszek. Na jó van, nem bírom. Komolyan mondom, miért kellett ezzel szivatni őket? Előbb megszülök, vagy... Na, mi? Feküdj a padra! Nem így működik, én nem akarok terhes lenni! Hát na, megoldjuk, na! Ne, nem, kis! Menj padra! Ez egyetlen megoldás! Au! Na jó van, nem bírom, nem akarom! Oké, ne nézzük egy kicsit! Jézusom! Szia, fiam! Hello! Szia, hogy vagy? Jaj! Kis, figyelj, ez sikerült, nem gondoltam volna, hogy tényleg sikerülni fog, de... Várjál, szereted a húst? Mi ez a húst? A steak. Várjál, a steak? Mutatom, ez tetszik? Ez mi? Tetszik? Büdös. Ez az, fiam! Na, megyünk, gyere a cukorboltba! Cukorba. Au! Ki is, mit csinálsz? Cukorba! Na, nézzél már, még csak gyerek! Na, fiam, nyugodtan válasz valamit, itt van rák, kajdló... Mizmosó! Na, akkor itt most bent ragadtok, sziasztok! Mizu van, de várjál már, hol vagy? Beálltam kézmosod! Na, ügyes, az nem kézmosó, az WC! Akkor mi? Mi na jó, mindegy, tudod mit, majd egyszer felnevellek. Na jó, fiam, figyelj! A lényeg az, hogy nekünk az a dolgunk, hogy a kisre vigyázzunk, mert kis nagyon balfélk, és igazából mindig bajba kerül. Ki szóval, az a kutya, az a morcos kutya volt ott kint, elég csúnya volt. Kutyus! Na, menjél és simogassuk meg. Csak erre be vagyunk zárva, és nem tudunk kijutni. Ja, jó, így is elég erős vagy, fiam, amúgy. Kutya! Szépen. Na, itt van bent a kutya. Hol vagy, kutya? Megmutatom, hogy milyen a kutya. Nézd, itt van a kutya. Figyelj, nézd, simogass meg. Milyen kutya? Ha hozzám élsz, akkor levágom tőle a kezedet. Adj neki egy hamburgert, Hamburger! Ó, köszönöm szépen. Na gyerünk, kezded most... a hátamnál. Simogass meg. Na azaz. Feljebb. Na azaz. És ha meghúzom a szőrét, így... Akkor leharaplak. Jó, szerintem el lesztek majd együtt. Na kis, én mentem üzleti útra, itt hagyom okay. Neked egy hétre. Szia! Majd jövök, szia, hozok. Mi a neve? Nem tudom, el kell nevezni. Legyen kis Dani meg, kis és Dani. De nem az én gyerekem. Hát jó, csak érted, akkor bennem a terület, és csak az enyém. Jó, srácok, írjátok le kommentben, hogy mi legyen a gyerekemnek a neve, és... Akinek a kommentjén a legtöbb like lesz, az lesz a neve. Így van, na, találkozunk a következő videóban. Fiam, köszönj ki! Még gyakorolni kell.